A gyógytorna a fájdalom okát veszi célba, ezért hoz maradandó gyógyulást. Így már az első alkalom után érezni fogod a változást. A derék, hát, nyak és vállfájás mind azt jelzik, hogy a mozgásszervrendszerünkben valahol felborult az egyensúly. A gyógytorna még az évek óta fennálló krónikus ischiászon, lumbágon és gerincsérben is azért hoz tartós eredményt, mert nem a panaszt kezeli, hanem a teljes testet tanítja meg újra helyesen működni. A mozgásszervi problémát csak mozgással lehet rendbe tenni. Ezért az első alkalom egy 50 perces, nagyon részletes állapotfelmérés, ahol mozgástesztekkel és fizikális vizsgálatokkal felmérik, hogy hol sérült meg az egyensúly, tehát mitől van a fájdalom. Engem a államegészségügyben soha ennyi kérdéssel nem leptek meg. Utána személyre szabott terápiás terv készül, ami figyelembe veszi a problémás területeket, a páciens állapotát és reális célokat tűz ki. Újra sportolni, elkerülni a műtétet vagy épp felépülni utána, fájdalommentesen ülni vagy gyalogolni. Most újra tudok járni pilates órára. A gyógytorna egy közös személyi edzés, ahol olyan izmokat és izületeket mozgatunk meg, amelyek a mindennapi mozgás során gyakran túlterhelődnek vagy épp alulműködnek, így segítjük természetesen a fájdalom csökkenését és a mozgás helyreállítását. A pácienseink már az első alkalommal kevesebb fájdalomról és könnyebb mozgásról számolnak be, és átlagosan 10 alkalom után teljes gyógyulás érhető el. Nagyon élveztem azt, hogy a saját határaimon mozogtunk folyamatosan. Gyógytornával, manuálterápiával, tapinggel, gyógymasszázsal és több mint 20 féle kezeléssel gyógyítunk, és minden testtáji panaszra van specialista szakemberünk. Rendelőinkben szépkártyát és egészségpénztárat is elfogadunk. Foglaljon időpontot és érjük el együtt a tartós gyógyulást!